Sziasztok srácok, én vagyok Patrik, azaz Alfa Neo. Ismerem Noel, tudjátok, a Leonixet, ő is Minecraftozik, mert ő az unokatesóm. Akkor itt most elkezdjük az első részt, bár szoktam egy kis fát, de amúgy azon kívül látjátok, semmit nem csináltam. Akkor most itt Minecraftozni fogunk, ez az első rész. Ha tetszik a videó, majd akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és akkor majd kommentbe írjátok meg, hogy még miket játszak. Meg fogunk majd robloxozni is, árkozni, stb. Kezdjünk bele. Itt szedjünk egy kis fát. Ennyi fa elég is. Ebből csinálunk egy kis ilyet. És egyet. Csomót. Ebből megcsinálunk egy kis potot is. Ebből csinálunk egy crafting table-t. És akkor ezt lerakjuk. És csinálunk egy faboltát, egy facsákányt, meg egy kartot. Jó? Ezt ki is ütjük. Ezt kézzel csinálom, nem akarom rontani itt az eszközeimet egyből. És egy kicsit megyek szedni követ. Legyen kövünk, és legyen majd kőcuccunk. Miért nem tudom kiszedni, ez lehet nem kő, mindegy. Van itt homok is. Na, azt kiszedjük, hogy lehet. Ezt kiszedjük. Ebből is lehet pajzsot csinálni, tudjátok. Ez az update, az új update. Amúgy miért nem lehet kiszedni? Most ez komolyan. Na, végre. Ide adta a követ. És akkor jöjjünk bele a kőszedésbe. Egyelőre ennyi elég. Ezeket még egyszer megpróbálom. Lehet, hogy ezt baltával ki. Ezt lehet baltával kell megpróbálni. Megpróbáljuk baltával. Szóval, ja. Nem tudom. Mindegy, szedjük a követ tovább. Második részbe. És az első részben még szerintem csinálni fogok majd valamiket. Még olyan kőcuccokig elcsinálom, és akkor a második részben megépítem a házam. Sőt, az első részben megcsinálom a házat, még majd elmegyek bányászni is majd, így a második, harmadik részek között. Ilyenek. Jó, megvan most 40 kő. Lerakjuk a izénket, crafting table-ünket. Szépen. Van.
barkácsolni. Most fogunk csinálni bro, mit kell ezt felezni? Ja, így. Kint egy egyet. És akkor így. És nem így. Nem így. Így meg kell szoknom. Ja. Baltát is fogok majd. De mit jössz ide? Takarodjál innen, te most azon. Te most elhúzol innen, de szépen. Szépen elhúzol innen. Azért. Legalább kaptam egy kis fejlődést is. Tél baltát, hogy is lehet? Kőbaltát. Ja, hogy így. Jó. Így. Kőkardot is. Úgy. És már ezeket eldobom. Nem kellene. És akkor lassan megcsinálom a házat. És akkor jó lesz az életünk. Megcsináltuk a házat. Először még bányászunk, higgyétek el, nem elég lesz a ház. Bányászok egy kicsit, elfogyok a kőből. Mondtam, hogy fogok videózni, mondtam. Még azt is bejegyzésekbe is írogattok nektek, vagy már írtam is. Kérdéseket is tettem fel, szóval majd azokat is nézzétek meg. Ilyenek. Ennyi. Ó, sötétedik. Kell egy báránt is ölnöm, mert nem tudok még olyat csinálni. Az majd gyapjuk el, ha jól tudom. Szedek egy kis fát. Az is kell. Jó. Ezeket most olvasok egyenlőre. Így. Ó, Ender, most nem nézek bele a szemedbe, nincs kedvem. Nem nézek bele. Jobban húzok innen. Jó. Lősz meg. Szóval innen csak csúsmó. Meg lehettél lőni. Hát, kár volt. Az fekete bárány, de az is jó. Itt volt a kard is baltával, többet.
gyártatok őrületet. Húzzál már innen! Ne! Elugnom kellett volna, csak nem tudtam. Jó. Kerüljük. Próbáljuk elkapni a cuccunk. Próbáljuk. Kis zombi egyből. Kis zombi egyből. Úgy kell egyből kis zombit. De mi? Na, komolyan. Egyből bazd meg, húzzál már magadnak. Minden ide jön. Minden. Jó, vissza fogjuk szerzni, Nyugi. Ez azért nagyon nem jó. Most... most muszáj. Egyből estének lenni, hát. Tényleg. És azért, bocsi. De izémet vissza kell venni, cuccom. Mert annak nincs egész értelme. Nem kapom vissza. Ilyet nem fog csinálni. Most muszáj volt. Mert most itten veszélybe volt az életem. Életecskén. És menjünk fel. Csontot is felvesszük, mert felügyítünk egy kutyát. Egy farkast. Amelyeket találtuk. De mindegy. Tényleg a crafting table-öm hol? Te eldobtad már zombika, vagy elteleportáltál azzal együtt? Mondd, hogy eldobtad. Szétverem a pofád. Nem dobtad el. De akarod én szalak? Jó, nem dobta el szerintem. Na mindegy, akkor csinálok egyet. Csinálunk szépen egyet. Most miből tartasz? Csináltunk egyet. Keresnünk kéne. Járjatok már még békés. Jó azért. S reggelig azon lesz. Szúzzál innen. Jó, szedünk egy kis ilyet. Kis szenet. Mert az kell. A szín, az kell. Na. És mivel nem akarok csalni, srácok, ezért ide bejövök. Így. Ugye túlélésem van. És rárakom normál. Amúgy nem normál. Amúgy jó lesz normálon is. És akkor viszlát. És akkor reggelig így leszünk.
Érdekes, Noának nem volt egyből este biztos valami csalt. Ja de, azért lett neki is este. Tehát nem olyan hamar. És akkor várjuk meg a reggelt. Leveszem ezt a izét, hosszú jut. Jó. És akkor így jó lesz. Kedves kék, elmentetek már. Még este. Mindent legalább tudom nézni. Nem sokára éhes is leszek majd. Kéne kemencét csinálni. Tényleg kemencét mikor tudok. Kemence. Vagy nem, sütő az. Akkor mi az te? Majd. Aha, már reggel is. Veszük is fel. Tudok már majd ágyat csinálni. Vagy a tévig, nem tudok. Nem tudok még. Nem tudok. Hol van? Pók. Pók. Jó, most attól én nem szeretnék semmit a póktól. Most ez se egy olyan jó hely. De itt legalább van fa, meg minden. Bányos van, gondolom. Creeper-öcske. De ott most megdög lesz. Jössz mögöttem. Tényleg a karton. Az is elveszett. Gyorsan csinálok egyet. Így. Lerakjuk. És akkor csinálunk egyet. Ja. Ezt meg felszedjük innen. Lehet kézzel csinálni. Ezzel is. Ezt még ellopjuk. Földet. Mert senkinek se kell. És akkor ezt megöljük. Jó. Ezt a bénosság kapjuk a jót. Menjünk. Mi ez a zene? Most ezt szerintem ti nem halljátok, de itt a Minecraft-ban olyan zene megy. Innen húzunk ki, vagy megfúrunk. Szín. Oda már megyünk is. Elmegyünk, most sem tudok oda. Mi is kell az éhez? Kisütőhöz, vagy mi az? Nem szén kell hozzá? Már nem tudom.
Te most itt te húzol. Most rá, ahhoz mi kell most? Jaj, nem az kell. Na most, ott egy bárány. Na, gyere csak ide. Te most meg leszel döglesztve. Csás! Kaptam bőrt. Kaptam izét. Kaptam hát. Jó, hát több is kell. Aha, itt a kemence. Az én mondom, csak rossz helyén kerestem. Távol tüzet is tudok. Fogok. Egyenlőre tartsunk ott, hogy egy ágyat sürgősen fogok majd csinálni. Kellett gyapj. Ott vannak még bárányok. Na, azok már jöttek is ide. Gyere csak ide. Gyere csak ide. Jó. Meg van 2. Még egy kell, azt hiszem, ha jól tudom. Azok mik? Ott egy ilyen róka. Szépen ide össze. Ja, ezt kutyát kell ezzel. Tényleg ez nem is kutya, hanem ilyen róka. Jó napot, akkor húzzam. És akkor ezt berakjuk a helyet. Kemencém is van. Mindenünk van lassan. Ott egy bárány. Na. Nem is egy. Jó. Akkor mind a 2-t megöljük. Kell. Ott van még egy, szóval most már 3-at is megöljük. Nagyon jó haladás lesz. Gyere csak ide! Gyere szépen! Öllek meg, csak passzol! Jó van. Most pedig csinálunk egy ágyat. Csinálunk egy ágyat, ugye? Ugye még könnyű dolog volt. Most kellett beledögleni. Na. Már jó helyen járunk, már kőcuccunk is van. Mindenünk van, egy nagy gomba most kell nekünk. Még egy bárány. Tényleg kőcucc, vagy mi kőszett. Csinálok kőszettet. Hogy azt még nem tudom. Nem, majd. Nem lehet.
Kónem. Bárányka. Akkor te most itt dög lesz. Megfele. Azonnal. Srácok, na itt. Szerintem itt lesz a házunk. Legyen itt. Én egy jobb helyet akarok ennél, mert ez nem olyan szép. Na ott, az ilyen jó erdősebb, és ott a víz. Van. Bocs, hogy nem látni, néha benne van az ujjam így a kamerában, mert odáig felé a amivel menni kell előre. Ez szép kis hely. Ez egy szép kis hely, szépen. Mondjuk itt is tele van ilyen mindenekkel. Szóval, ja. Keresünk egy helyet. Úgy imádom meg, hogy mindenhol ilyen nyálkás. Is ez a hely is. Mindegy. Akkor itt ezeket egy kicsit kiüssük. Mondjuk az a hely is jobb volt még ennél, mert ott legalább volt kő. Szóval szerintem oda mellé, a hegy mellé fogunk költözni, srácok. Szóval, ja, ezeket a disznókat, vagy egy disznó van itt, szóval ezt a disznót megölöm. Köszönöm. Amman is kijönni végül is milyen lenne. Ó, sötétedni kezd. Kezd sötétedni. De henecske, hát ide dőlünk is meg. Most megdőlesz, most elhúzol a életedből, jó? Akkor még állunk lefeküdéssel. Mondjuk ide. Jó. Ja. Felvesszük. És akkor hát úgy van, hova ide kéne. Nem igaz, srácok. Hova ide kéne. Csak ezeket minden akkor ki kell legalábbis ásni. Vagy nem ásni, nincs ásom, csinálok. Ne. Kelljen itten izélni. Ó, hát mindjárt másabb. Nem igaz. Így. Itt anyol, hogy ahol olyan nyálkás, azokat majd így beizélem földre. De most itt kell a föld. Mert most itten házam. Kell a hely házamnak. Meg a föld is kell, hogy nyálkás szarokat be tudjam tömni.
szerintem össze-vissza kéne. De most így csinálom, mert jó is. Szmán. Ezeket már dobjuk is ki. Mondom, hogy dobjuk is ki. Nem jössz vissza hozzám. Ásó mindjárt eltörik. Nem baj. Tudunk újat csinálni úgy is. Így. Úgy menni, hogy nem akarom ezeket felvenni. Még ezeket is kiszedjük. Már is törött. Vagy csinálunk egy újat. És akkor ásó, mondom ásó. Aha, meg vannak a szettek, jó. Kőszett kéne, nem ilyen bőr. Akkor csinálunk egy ásót. Felszedjük. Jó. Így itt lesz majd a házom, csak még megjavítom, vagy még megnagyobbítom ezt a szar nagy izét, mert nagyon nagy, és még ez nem jó így, mert kaka. Ez szavar, szóval ezt én oda kidobom. Nem kell most ezt oda kidobom. Jó. Minden már jön itt hozzám. Szóval szerintem én ezeket inkább felveszem. Házat ne akadályozza. Max kidobom. Megint nem egy jó idő van, meg már itt kezd esteledni megint. Jó. Szerintem itt így jó lesz a házunk. Ezeket így mondom, így kízélem, ezeket a nyálkás helyeket. Ó! Azt mondom, már izéljük is ki. Jó, ezt meg eldobjuk. Ugyanis nekem ez mondjuk a hide az kell. Ez kell. Bőr.
Ezeket is betömjük. Esetleg a háttérben hallani valamit, azért bocsi. De most ezzel nem tudok mit csinálni. Szerintem nem hallani valamit. Szóval ja. Aha, nem tudtam, hogy itt van egy csomó föld, még hát egy csomót felvettem. Mi ez, mi? Húzzam innen. Nekem te ne gyere ide. Gyere, gyere. Gyere! Jó, mindjárt megdöglök. Szóval, ha most valami megüt, nekem az életem elveszlik. Ezeket inkább most felszedem, és eldobom. Aha, ott egy ilyen kutya, amiről beszéltem nektek. Majd fogok olyat is szelidíteni. De egyelőre most ahhoz se akarok egyből hozzá oda menni. Mert még az veszélyes egy ilyen kicsi élettel, mert nem tudom, farkas vagy kutya ez, de mindegy, szelidítés. És most szépen velem jössz. Ugye? Ugye velem jössz. Jössz velem? Gyere velem. Gyere velem. Velem jössz. Szerintem innen jobb, ha elhúzok. Megütöttem. És pirossá vált a szeme. Szóval innen jobb, ha elhúzok. Mert már jön is. Mindjárt megdöglök, csak annyit fogtok látni. Ja nem. Szia, én ezt meg szerettem volna beszélni. Bocsi, hogy megütöttelek. Jó, kibékülünk, leszel a barát. Jó, nem cselek. Csontom, szóval ezt elengedem, ezt a kutyát. Csak én éljem túl, mert hogy megdöglök, azért azt lesznek bajok. Annyit akarok megtudni, hogy hol van az a hely, amit kialakítottam olyan szépre. Elnyákástottam. Na mindent. Aj, kezd este lenni, nem látok semmit. Nem tudom, hova tűnt az a hely. Miért nem fut? Fussál már! Akkor én azt mondom. Jó, itt van az a hely. Ebben nem néztem bele. Úgy látszik. Alszok egyet. Mert persze, hogy esik az eső, hát. Ugye mi más lenne. Most elhúzol innen, vagy megdöglesz. Azért. Ezeket még itt kízélem, és szerintem el is kezdem a házat építeni. Én már egyből hamarabb sok dologra eljutok, mint az a Noel gyermek. Jó. Szerintem el is kezdem a házat. Szóval, ja? Inkább ezt odébb építem.
Szója. Ezeket is itt benyákákat eltöltettem. Így. Így. Ezeket is betömöm. Jó. Így. Elkezdem építeni. Jó. Van. Felvételezel? Húzzál már innen! Igen. Van. Megcsináljuk ezeket. Valamit jót itt a kamerába röhögcsél. Ezt most hallatszik? Igen, hallatszik. Bazd meg! Azért. Szóval, ja. Itt még inkább itt még kiásom. Mert itten, hát igen, a hülye tesóm ide bejött idegesíteni, de ezért ne haragudjatok. Mert direkt. Szóval, ja. Te jöttél ide, nem vagy benne. Csak egy kicsi kör van itt, Jogi. Mi az? Csak egy kicsi kör van itt, amelyeken én láttam. És ez most live? Nem, videó. Azt akkor most hallják a hangomat? Igen. Így kell elűzni innen. Jó van. Jó. Ó, innen nagyon sokat ki kell ásnom még, mert nagyon kaka van itt. De ez így nem jó, mert kimegyek és nem fog tudni megmozdulni sem. Szóval én lehet, hogy inkább ezt visszaások egy kicsit itt, vagy visszaépítek pár blokkot. Húzzam onnan. Jó. Ó, látok, kell lesz ajtó is. Ilyenek. Látok, lerakom gyorsan crafting table-t. Fa az most ide nem kell nekem. Sőt, az se. Lerakom. Akkor megnézem, hogy tudok-e csinálni ajtót. Ajtóhoz mi kell? És ez hirtelen nem. Ajtóhoz mi kell? Meg is van. Ja, meg lépcső. Lépcső. Azt még nem tudok
szerintem. Ne, elfogyott a kő. Akkor mehetek szedni. Nem baj, itt van egyből a számba a kő. Aha, te ott nagyon elhitted azt, hogy majd itt lelősz engem. De miért ilyen lassú? Benyomom a futás, azt ugyanolyan lassú. Lőjél, csak úgy se tudsz lelőni. Nem tudsz lelőni. Mi? Az hogy? És pedig csak fizetni akartam. Szedni valamit. Náj. És mehetek megkeresni a cuccom. Csak nem fogok. Mondjuk, ami nem találom meg, muszáj lesz kreatívba lépni, de ilyen jó, nem lépek, mert itt lesz egyből. Nem tudom, mi ölhetett így még, de pár ütés kellett. Pár hogy is találta. Ezt ki. És te nagyon elhitted. Húzzam, innen az egész miattad volt. Na, így. Most húzunk innen. Először bejövök a cuccomért. Amiket szereztem. Gyorsan, fel kell lennem. Vas. Hoztam egy kis vasat is, mert az is kell. Ne. Menj fel. Ne. De nem igaz már. No. Húzzam inkább fel, mert... És nézd meg, hogy direkt ezt csinálja a játék. Direkt. Helyett. Talán fel tud menni. Menj már fel! Hát nem igaz. Na, azért. Ezt megadod ide. Na, alszunk. Aludtunk. Jó van. Itt a ház mellett fel is élettünk. Ez már nem is kell, ezt már dobom is el. Jó van, még itt egy fa.
hogy mi egy kő, miről beszélek már, milyen fa. De ez kő. Most kára el fog törni a csákányom, szóval arra is kell figyelnem, hogy legyen egyből kövem feljavítani, srácok. Mert annak baj lenne. Ez baj lenne, ha nem tudnám feljavítani. Hát nem lenne nagy baj, csak hogy kéne fotókat csinálni, meg kézzel kiütni akár a követ, vagy ilyenek. Még most nem akarom elérni. És most fog ezt kiütni. Így. És most. Ez mindig bírja. Gondoltam, hogy ilyen masszív, vagy nem masszív, hanem erősebb. Na, eltört. Szóval. Ennyi volt. Van szén, majd oda is elmegyek bányászni, de először kell egy kis kő is. Mert itten kell. Tehát miért ne? Kell a házunkhoz, ugye? Jó. Szerintem egyenlőre ennyi elég is. Majd oda fogok valamit lerakni, hogy ne esett bele itten abba a vízbe egy folytába. Ezzel így be fogom temetni, várjatok. Ezeket betemettük, mert nem szeretnék leesni egy folytába abba a vízbe. És ebbe a vízbe. Mert annak nem örülnék is. Annak nem örülnék is, így még könnyebb is lesz, mert a falról leszedni a szeneket. És hát azért odáig nem fogom az egészet beírni. Akkor itt járkálni fogok jobban ott akarom. Ahol így járkálni fogok követhez. Ilyenek. És ez a baj, hogy leesek. És hát az a baj, hogy itt nem tudok felmenni, mert egy folytába, hogy visszaesek. Akkor ütném ki. Na jó. Ilyenkor muszáj, hát nem lehet ilyenkor játszani. Mikor nem lehet kijönni innen normálisan. Szerintem, ha ide beesne így Noel, meg ilyenek, ő is ezt csinálná. De ugye ebben nincs semmi csalás. Kijövök. Na. Ott is betömjük, srácok, és akkor szerintem ennyi tömés elég. Jó van, srácok, ennyi. De jól járunk. De jól állunk itten már.
Még nem simán, de most annyira nem kell. Mondjuk azért, hogy elfogyjon, hogy csinálom még itt. Mindegy. Most már eldobom. És akkor menjünk, csináljuk meg szépen a bázisunkat. B-kucika, te húzzál innen, mert tudom, hogy itt nem leszel jó hatásra nekünk. Kell lesz egy háziánk, majd egy olyan kutya. Kell lesz majd több csontot szerezni neki. Na jó, te most, ha így beragadsz a bázisomba, te minden húzzál. Legalább szinte ragadtam. Egyel magasabbra kell mit csinálnom, ezt srácok, mert talán lépcső, akkor nem lesz egy izé dolog. Vagy úgy csinálom, hogy nem, ez így rosszul van. Ezt újra kell csinálni. Srácok. Ez így rosszul van. Csináltunk is egy kis ajtót is. És ezt elrakom. Akkor felszedjük a köveket, amiket leraktunk. Ez sok idő lesz.
hozunk. Jó lesz ez. Jó, már egy órája megy a videó. Hát akkor sok. Ez egy kövi rész, srácok, úgy nem lesz ilyen hosszú. Most szerintem senki nem nézné végig. Húzzál innen. De húzzál most innen azért. Ezeket kiássuk most innen. Megépítjük, srácok. Ezt a gyönyörű házat. Kreatívban nagyon szépeket tudok, de ez nem kreatív. Szóval majd írjátok meg kommentbe, hogy folytassuk-e, vagy tetszik-e. Mielőtt írjátok, hogy ez ne legyen máskor ilyen hosszú, nem lesz ilyen hosszú, csak most így alakult. Nem néztem. Bejött minden, hogy nem volt elég a kő is, minden is. Muszáj volt szednem. Most se lesz elég. Látjátok, most se elég még. Na de. Be. Na, sokára kész is leszünk, srácok. És muszáj odébb raknia.
Most látszik, ez így jó lesz. Jó lesz. Jó lesz, jó lesz. Nem baj, szedünk gyorsan, kicsit. Most kezdésnek nem rossz ez a egyódás. Legalább már lesz rázunk, nem második kézbe kell lesz, meg hányakat is ittan csinálhatni. Legalább már lesz egy normális hely. Hm? 30 most szerintem elég. Egyelőre. Tudom, elég kicsi. Mondjuk nem egy olyan kicsi ez a ház. Most csak ám milyen jó lesz ez. Mondjuk ez így ugrani se tudnák se semmit, szóval nek még kell egy emelet. Itt felugrok. Felveszem. Jó. Visszacsinálom. Akkor még egy emelet. Jó, szép kis házunk lesz. És már ezeket szerintem le is rakom addig. Nem miért. Tényleg ládát csinálnék. Csak most sosem tudok. Itt lányá beírom legalábbis hát, ha. Hát nem adja ki. Baj. Pedig már lassan le akarok majd valahova pakolni is. Ez na végre egy igazi fa is. Ide teremtett egyet. Szerintem többet is. Mondjuk ezek már nem igaziak. Itt az igaz. Egy olyan népszerű. Gyorsan bemegyünk. Rossz ez a ház. Túlélésként már azért jó megdolgoztunk egy házért is. Nem igaz? És követ még nem szerek. Ez csodálatos. Akkor gyorsan szedünk. Most már sietek. Nem éne. Szóval majd szerintem én a laptopomra is letöltöm majd ezt a Minecraftot. De az még idő. Az még egy kicsit idő, jó srácok, mert most még nem tudok egyből. Mert azért a laptopom is tele van rakva ilyen nagy játékokkal, osztokkal. Az se nagyon lesz jó a Minecraftnak, tehát azért simán elbírjuk. Már kell ezt lassan sűrűsíteni, mert azért kezd el telíteni. Ha mondjuk egy időt csak elmentek. Tudnak. Gyorsan srácok, mert már
csinálok. Ezt ide rakom. Gyorsan! Srácok, szednek el a követ. Akkor szedjük szépen a követet. És most már lassan tényleg vége lesz. Gyorsan. Így bölcsket, azt nagyon elhitted. Azt nagyon elhitted, de nem úgy sikerült, ahogy terveztem, de semmit nem értek vele, én is pont elhitted. Pont elég lesz a pénz. Mindig nem elég. Ezt valóban behitted. Most már bőrösödök sokkal. Skola. Nem jól már. Ezt megeszem. Rakok fát. Mindjárt rakok fát, csak nem is akarok egy izét. Ládát. Aha. Itt a láda. Jó. Kész a láda. Lerakjuk. És akkor belerakom, ami egyenlőre nem kell. Jó, sül is a kis vasunk, vasacskánk. Jó, fákjához mi kell most? Szén meg egy pot. Jó, kész is. Ezeket megsütjük. Jó, most csinálok fákját is majd. Akkor
Szóval veszem. Csináltam egyet. Visszarakom a szenet. Így. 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 És így. Igazából itt csülni fog a húsink. Szóval, jó. Addig is én elköszönök, és akkor holnap találkozunk. Én Patrik voltam. Ófaneo.